Sziasztok, én Csenge vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ma a 4. évadnak a 4. részéről fogunk beszélgetni, illetve ezt kielemezni. Viszont most egy kicsit másmilyen módon, mint eddig. Ilyenre már az előző évadok során is volt példa, hogy nem egyedül elemzem, nem egyedül mondom el a véleményemet róla nektek, hanem egy általam meghívott személlyel, akivel úgy gondolom, hogy nagyon jót tudnánk erről beszélni. Főleg, ha egy olyan részről van szó, aminek több mondani valója van, több ember tud vele azonosulni, tehát nem csak egy szálon fut az esemény, hanem több szálon, és ezáltal többféle üzenet megtalálható benne. És a 4. rész az egy pont ilyen rész volt, úgyhogy most úgy gondoltam, hogy ezt nem egyedül fogom megcsinálni, hanem egy olyan lánnyal, akit a Chosen által, illetve a magyarországi Chosen oldalon ismertem meg, így hiszen a magyarországi Chosen oldalt én vezetem, és neki is van egy Istenről szóló Instagram oldala, aminek a nevét ide ki is teszem nektek, ez az Esti Beszélgetéseink nevet viseli, és szerintem nagyon hasznos oldal, nagyon jó gondolatai vannak, nagyon bölcs szavai, és már csak ezért is gondoltam, hogy ő egy nagyszerű választás lenne ennek az epizódnak az elemzésére. Kíváncsi vagyok az ő látásmódjára, perspektívájára, úgyhogy ebben a mai videóban ez fog megtörténni. Személyesen sajnos nem tudtok megoldani a találkozót, illetve a videónak a felvételét, úgyhogy ezért, mint ahogy a londoni ismerősömmel is csináltam, Zoomon keresztül fogjátok ezt látni. Hogyha érdekel titeket, akkor ne kapcsoljátok ki ezt a videót, ne menjetek el, hanem maradjatok velünk. Na, sziasztok, itt vagyunk, és itt van velem most már Ági is. Köszönöm, Ági, hogy elfogadtad a meghívásom. Én köszönöm a meghívást. És akkor, ahogy ígértem, ma a 4. részről fogunk beszélgetni, nem egyedül most, hanem Ágival, aki az Esti Beszélgetéseink című Instagram oldalt csinálja. Mielőtt belevágnánk a Chosennek a 4. részébe, kicsit tudnál mesélni erről az oldaladról, hogy jött létre, és mi ennek a fő üzenete, motivációja? Aha, köszönöm szépen a kérdést. Hát igazából röviden összefoglalva az oldalnak a célja, hogy az emberek elvegyék a személyes kapcsolat lehetőségét Istennel. Tehát, hogy tényleg Isten ne csak egy ilyen felszínes valami legyen, ne csak egy erkölcsi kódex, ne csak egy vallás, hanem kapcsolat. És hogy mindez kegyelemből van, hogy én sem azért csinálom ezt az oldalt, hogy valakinek vagy megadatik, vagy nem, hanem hogy ezt el kell venni, és ezt el lehet venni, és én azokat az üzeneteket osztom meg, amiket én így az elmúlt 10 év alatt kaptam ebből a kapcsolatból Istentől, és azokat az átéléseket, amiket kaptam, így gyengességekkel, hibákkal együtt szeretem ezeket a beszélgetéseket, valamint részemről átadni, hogy az emberek lássák azt, hogy tényleg nem mindig egy ilyen csili-vili dolog ez, de hogy Istennel mindent meg lehet beszélni, és mindent át lehet élni, és ő mindig ott van velünk. Úgyhogy röviden ennyi. Aztán én próbálom így kreatívabb képekkel átadni ezeket. Én szoktam olvasgatni, meg nézegetni is, meg olykor ezeket a videóüziket is, amiket kiraksz, hogy így videóban inspirálod az embereket bizonyos ige alapján, vagy amit te kaptál, aznak üzenetet, és nekem nagyon inspirálóak. Úgyhogy mindenkinek nagyon javaslom, hogy aki nézi ezt a videót, az vegyen egy pillantást Áginak az oldalára. Szépen. És akkor most rátérhetünk a Chosenre. Még annyit arra esetleg kíváncsi lennék, hogy te hogyan találtál rá a Chosenre, és mióta nézed egyébként? Aha. Hát nekem egyébként nagyon-nagyon meghatározó sorozat ez a Jézussal való kapcsolatomban, mert pont egy olyan időszakban találtam meg, amikor így lelkileg ilyen, hogy mondjam így, Isten hangja olyan halkabb volt. Mert én is így más dolgokkal törődtem, meg nem találtam annyira a helyemet így lelkileg, volt egy ilyen időszak. És akkor egyébként már sokszor felhozta nekem a hirdetés, vagy a YouTube-on láttam, hogy létezik ilyen, de valahogy úgy nem vitt rá a lélek, hogy belenézzek. Az is biztos olyan tipikus Jézus sori, mint a többi, vagy Jézus film, igen. És akkor így rávettem magam egyszer egyik napon, így ebben a lelki sivárságban, hogy jó, akkor belenézek, és hát ott teljesen, totálisan levett a lábamról a Jézus karakter, mert hogy konkrétan azt a Jézust láttam megszemélyesítve, akit én megismertem személyesen már jóval a sorozat előtt, és főleg akkor érintett meg engem nagyon ez a sorozat. Van egy ilyen kb. 2 másodperces rész, amikor Jonathan így elmosolyodik, ez a második évad első részében van egyébként, így benyom egy ilyen mosolyt, és
én konkrétan azt a mosolyt Jézustól már egyszer így egy ilyen esti beszélgetésünk alkalmával láttam, és így felismertem ebben a jelenetben, hogy úristen, ő az én Jézusomnak a mosolya, most itt visszatükröződött Jonathanben, és nekem ez így nagyon, tényleg nagyon meghatározó sorozat. Akkor ez mikor is volt? Körülbelül hány éve nézed? Ja, hány éve? Hát szerintem körülbelül 2022 volt az Már az te év. sem most kezdted. Nem vagyok új pályás. Hát igen, ennek nagyon örülök, jó ezt hallani, hogy így megfogott téged, meg hát sok embertől ezt hallani, hogy abban is különlegesebb, hogy egyrészt nem csak Jézus mutatja be ezt egy teljesen új módon, hanem emberi életekkel is tudsz azonosulni. Nekem például tetszik az, hogy nem csak Jézuson van a hangsúly, hanem a tanítványokon keresztül azonosulhatunk emberi nehézségekkel. Abszolút, így van, egyetértek. És akkor most térjünk rá a 4. évad 4. részére. Egyébként eddig mi a véleményed a 4. évadról? Még gondolom te is csak a 4. részig nézted. Igen, ahogy kijön, igyekszünk tartani a lépést, hogy megnézzük mi hamarabb. Hát, hogy mondjam, érzelmileg nagyon felkavaró, én azt gondolom. Én már az első részen sírtam, tehát, hogy igazából engem annyira a Bibliában Keresztelő Jánosnak a halála nem érint meg, amikor olvasom. Nyilván szomorú dolog, de hogy úgy azért szíven nem üt annyira. Viszont ezt, hogy láttam az első részben, hát én itt zokogtam egyedül a kanapén, hogy mondom, atyaék, hogy lehet ezt így átadni, és tényleg, hogy mennyire mélyen átadták a szerkesztők ezt a részletet az evangéliumból, volt a kép. Szóval, hogy érzelmileg megterhelő, viszont nagyon sokat adó. Tehát ez a kettősség van bennem eddig a 4. évaddal kapcsolatban. Én is ezt érzem, meg talán olvastam is még mielőtt kijött volna az első rész, hogy ez a minden évad épül egy ígére, és ez a 4. évad, ez biztos tudod te is, a Prédikátor könyvének a 3. fejezetére épül, mikor Salamon a rendelt időről beszél. Aha, ezt nem tudtam egyébként. Erről Erről lemaradtam. Aha. Most elmondom. Na, most már tudom. És hogy például az első résznek pont megfelelt az, hogy ideje van a születésnek, és ugye bemutatja, hogy megszületett János. Aha, tényleg, igen. Halálnak talán vagy. És aztán azt is láthatjuk, hogy meghal. Aztán a második részben benne van az is, hogy ideje a békességnek. És ugye Máté és Péter kapcsolatán ez jön át. A 3. részben ideje van a megölésnek, és ideje a gyógyulásnak. Ugye az meg a 3. részre igaz. Igen, és a most 4. meg az, hogy ideje a sírásnak, ideje a nevetésnek, és ugye a Károliba úgy van, hogy ideje a jajgatásnak és ideje a szögdelésnek, viszont egy másik fordításban, meg az eredetiből is az jön át, hogy ideje a gyásznak és ideje a táncnak. És ez annyira benne volt ebben a részben, hogy neked mit adott ez a 4. rész, ugyanis itt is különösen ezt a kettősséget érezni. Én ahogy gondolkodtam ezen, hogy a 4. rész az így hogyan áll össze az én fejemben, én egy nagy párhuzamot fedeztem fel az elején és a legvégén, és pont a gyásszal kapcsolatban, illetve így a legvégével, az utolsó jelenettel. Szóval, hogy így igazából nekem 3, még mielőtt elárulnám, hogy mi ez a párhuzam, nekem 3 dolog emelkedett ki a 4. részből. Az egyik az a gyász maga, ugye nyilván, ennek a megélése. A másik az a pogányoknak a hite, ugye, amit Gaius megtestesít. Hogy hogyan hisz, vagy mit hisz egy pogány, úgymond pogány. És a harmadik pedig Jézus és a szorongás. Jézus és a stressz. És ez a 3, és valahogy ez a 3 így összefonódott nekem. Szóval, hogy így nem tudom, hogy lebonthatom egy picit így ezt a 3 mozzanatot. Szóval, hogy a gyásszal kapcsolatban nagyon érdekes, mert nekem Isten a gyásszal kapcsolatban már évekkel ezelőtt azt mondta, hogy vigyázzunk a lelkünkre, amikor gyászolunk, mert olyankor tényleg nagyon-nagyon törékenyek vagyunk, nagyon érzékenyek vagyunk, ami ugye a 3. részben is elhangzott egyébként Jonathan, vagyis hát a Jézus karaktertől. És akkor Isten azt mondta nekem, hogy vigyázzunk, mert ilyenkor a sátán nagyon erősen támad minket egy gyász időszakban, pont ezért, a sebezhetőség miatt, és ugye a vádlás miatt. És azt tanácsolta nekem Isten úgymond, hogy
ilyenkor kérjek imabefedezéseket, hogyha mondjuk benne vagyok egy gyászban, meg én is adjak háttérimát olyannak, aki gyászol. Mert olyankor az ember egyedül nagyon nehezen birkózik meg a gondolataival. És a gonosz tényleg támadja őt a vádlásokkal, szóval hogy a háttérimának a jelentősége egy gyászban nagyon fontos, hogy nem okoskodni, és hogyha emlékszel, ott a 4. részben Tamás, amikor gyászol, odafut Jézushoz, és Jézus megöleli, és ennyi történik. És csak ennyi történik, mert szerintem az a legtöbb, ami történhet, hogy Jézus nem kezdi el kioktatni, hogy nem jól csinálod, nem jól gyászolsz, mert mi egyébként sokszor csináljuk ezt embertársainkkal, meg magunkkal, hogy nem jó, és ő úgymond csak megöleli, és ezzel is szerintem az egész totális értelmet nyer, hogy egy gyászban erre van szükségünk. Nem tudom, hogy neked így ezzel kapcsolatban mi a véleményed. Ez nagyon jó, hogy így mondtad, mert tényleg nagyon tág ez a látás, amit ezzel kapcsolatban mondasz. Nekem például az első részben is ez egy teli találat volt, amikor Jézus és András beszélgetnek. És akkor tudod, ott mondja, hogy a gyász idején van az, hogy feltörnek az érzelmek, és András kérdezi is, hogy szabad ilyenkor nevetni? És akkor mondja, hogy hát miért ne szabadna? A gyász folyamata az, amikor feltörnek bennünk az érzelmek, és egyszerre nevetünk, és sírunk is. És egyszerűen, ha belegondolsz, most természetesen nem biztos, hogy Tamással pont ez történt meg, amit a Chosen bemutat, viszont én azon gondolkodtam, hogy ahhoz, hogy őt a Biblia hitetlen Tamásnak nevezze, mikor ugye Jézus megjelent neki, hát miért nem hitte el, hogy Jézus ott van? Miért kellett az, hogy csak akkor higgy el, ha megfoghatja az ujjával a sebeit? Valaminek kellett történni az életében. És hogy szerintem Dallas ezért alkotta meg ezt így, hogy mondjuk egy szerelmi csalódás olyan módon, hogy elveszti azt, akivel a jövőjét tervezi. És nyilván megcsinálhatta volna azt is, hogy ott hagyja Jézust, amiért őt nem támasztotta fel. De tényleg, amit mondasz is, hogy ahogy megölelte őt, ennek ellenére is maradt. Így van, így van. Igen, de hogy mégis mennyire érdekes, hogy bemutatták ott a jelenet, vagy a rész elején, ott a jelenetben, hogy azért mindenki másképp éli meg ezt a folyamatot, ezt a gyász folyamatot, és ez is tetszett nekem, hogy nincs két egyforma ember ebből a szempontból, nincs egy séma, amit követnünk kellene. Lehet, hogy valaki szeret feketébe öltözni hónapokig, mert az ő lelkén az segít, lehet, hogy valaki megkap egy olyan reménységet, hogy mosolyogni tud, és hogy szerintem ezt nem szabad így ilyen nagyon könnyelműen elítélni az embereknek a gyászát. Gyász az gyász, és egy szakításnál kisállat, családtag, barát, ezt meg kell élni. És Jézus velünk van benne, abszolút. Igen. És még nekem az is tetszik, mikor János perspektíváját mutatja be, ahogy említetted is, hogy bemutatja azt, ahogy Péter érzi magát, ahogyan Tamás érzi magát, ahogyan János érzi magát, és ahogy Mária érzi magát. És mikor Jánost mutatják, az ő gondolatát, akkor ott vannak hárman így, Péter, János és Jakab, ugye pont Jézusnak így a belső köre. Igen, és akkor ott mondja Jakab is, hogy hát Jairusnak a lányát feltámasztotta, és nem érti, hogy egyszerűen Rémával ez miért nem történt meg. És akkor mondja János, hogy hát pont ezen gondolkodtam én is. És akkor mondja Péter, hogy én is ugyanígy nem értettem, amikor hagyta, hogy Íden elvetéljen. De megtanultam azt, hogy ahogy Ézsaiás is mondja, és itt jön be az egyik kedvenc igém, az Ézsaiás 55:8-9, hogy mert nem az én gondolataim a ti gondolataitok, és nem a ti utaitok az én útjaim. És nekem... Sokszor elfelejtjük. Igen. Hát igen, ez nagyon nehéz, ugyanígy, ahogy mondjuk Péter a 3. évadban, vagy itt Jánosék, vagy Tamás megkérdőjelezik. Vagy gondold el, mikor látja Tamás Lázár feltámasztását, és ez is úgy tetszik ebben az évadban, hogy így tényleg így a kettő történés bemutatja, hogy valaki meggyógyul, valaki nem, és hogy miért van az, hogy mondjuk Isten ezt megengedi, azt meggyógyítja. Ez abszolút a reális életnek egyébként a kivetülés ebben a sorozatban, amit tapasztalunk. Hogy igenis történnek ilyenek, hogy valaki nem gyógyul meg itt a Földön úgymond, de tovább látva nyilván a mennynek a valóságára, meg maga az Istennel való kapcsolat, szerintem a sorozatban is ez van kihangsúlyozva. Hogy ez a no matter what, Isten velem is szeret. És akkor a gyógyulás, ez történik az ő szuverén akaratából úgy, ahogy akarja.
Igen, úgyhogy nekem a 4. részből ez volt az egyik jelenet, amit így nagyon kiemelnék, amikor Péter említi ezt az igét. Szerintem itt nagyon jól megírták ehhez a szöveget, és olyan jó, hogy úgy írják meg a szöveget, hogy ezáltal bemutatják azt is, hogy hát akkor a zsidók nagyon képbe voltak a Szentírással, az Ószövetséggel. Mindig idéztek valamihez egy igét. És ez így... Igen, és ez jó. Nekem meg a másik dolog, amit ugye mondtam neked, hogy kiemelkedett, az viszont ugye Gaiusról szólt a rész tulajdonképpen, legalábbis ott a közepe biztosan, hogy így a pogányoknak a hitemet, ezt én így többes számba raktam, mert ugye Gaius volt, aki az ő szemükben egy pogány volt, aki nem hitt az ő istenükben, hanem a római istenekben, meg stb. És egyébként pont ma rakta fel a Chosen hivatalos oldala azt a részt, azt a jelenetet, amit én is ki akartam vágni, nem tudom, láttad-e, amikor Máté meg Péter bemennek Gaiushoz, és akkor ugye így felhozzák, hogy hát a fiad beteg, hogy miért nem keresed meg Jézust ezzel kapcsolatban, és akkor Gaius mondja, hogy hát én nem vagyok méltó, és akkor ott elhangzik egy olyan mondat, hogy mondja Gaius magáról, hogy ő egy kívülálló, én egy kívülálló vagyok, és akkor talán Péter mondja rá, hogy ők a kedvencei, mármint hogy Jézusnak, és hogy ezért is van bajban Jézus, mert hogy kívülállókkal nagyon szimpatizál, és így gondolkodtam rajta, hogy egyébként tényleg, hogy ez miért, meg hogy lehetett egy rómainak ekkora hite, hogy még mielőtt odament Jézushoz kérni, ő már azt mondta, hogy tulajdonképpen a fiam már meggyógyult. Csak a lehetősége volt meg, hogy oda mehet Jézushoz, még csak nem is kérte, és ebben annyira előjön az az igevers, hogy tudjátok, mire van szükségetek, mielőtt még kérnétek tőle, hogy ekkora hite azért tényleg, hogy lehet valakinek, és neki volt, és hogy én azt gondolom, hogy ő az igazán lélekben szegény. Mármint olyan értelme, hogy nincs eltelve a saját felszínes vallásosságával, nincs eltelve azzal, hogy ő biztos mindent tökéletesen tud, mint amilyenek néha mi keresztények vagyunk, valljuk be, hanem hogy egy abszolút nyitott szívvel áll Jézus előtt, és hagyja, hogy ő úgy tegye a csodáit, ahogy akarja, ellenben a törvénytudókkal, a farizeusokkal, akik így bedobozolják Istent, és akkor, hogy hát ez már Isten káromlás. Mert már egy milliméterrel túllépett azon a dobozon, amiben mi Istent belecsomagoltuk, és hogy Gaius nem így működik, és ő benne ott van az a hiány, ami a vallásosokkal gyakran nem, tehát ők nem, hogy mondjam, tehát mi keresztények sokszor beleesünk abba, hogy nem megyünk le a mélyre, eltelünk a felszínességgel, míg a pogányokban benne van az a hiány, hogy Isten felé törekednek, mert ők nem tudnak eltelni semmilyen felszínességgel. És ez szerintem gyönyörűen bemutatja az ő történetet. Igen. Meg ugye Jézus is a hegyi beszédben mondja, hogy boldogok a lelki szegények, vagy hát szellemi szegények, attól függ, hogy fordítjuk, mert többék a mennyeknek országa. Igen, ez a kiüresedek önmagamból, és hagyom, hogy Isten legyen. Igen, így ez volt még így a másik, ami nagyon-nagyon megérintett engem. Arról mit gondolsz, hogy az epizód elején ott leváltják Quintuszt, és helyére, ha jól ejtem ki, Prétor. Nem tudom én semmi pontosan, hogy kell. Választják meg ugye Gaiuszt. Aha, ja. Hát figyelj, én örültem nyilvánvalóan ennek, csak utána az is megfogalmazódott bennem, hogy nagyobb lesz így rajta a felelősség. Tehát amivel el kell számolnia, az nagyobb lesz, szóval nem tudom, de mint kiderült a 4. részből, tud segíteni így jobban nekik, a tanítványoknak és Jézusnak. Az is nagyon szép volt, mikor hazamegy a fiaihoz, és megtanítja nekik a salom szót. Ja, igen, szép jelenet. Igen, voltak épp megtért. Azt mondhatjuk, az ő megtéréséről szólt. Igen, és ez a százados szó, egyébként nem tudom, te hogy vagy vele, de én már az előző évadban is sejtettem, hogy lehet majd ő lesz a százados, akinek szolgálják. Igen, én is. Meg látszott rajta a nyitottság, tudod, hogy hát meg azért százados, vagy hát ilyesmi pozícióban van, és ez így pont a Lukács 7. fejezetében található ez a sztori. Igen. A Bibliából benne volt ez a rangkérdéses történet is János és Jakab részéről. Aha. A Mátéba, vagy a Lukácsban már nem is tudom, ott úgy olvashatjuk, hogy Salomé kéri meg Jézust, hogy üljön a fiú üljön a jobb és bal kezük felől. Viszont ugye a Márk 10 az írja úgy, ahogy itt le volt adva a Chosenbe, hogy
ez így nincs benne, de hogy igazából Saloménak is megadják ezt a szerepet, akkor ott Salomé adja ezt az utasítást a fiainak, hogy hát csináljátok már meg ezt, mert ti vagytok olyan értékesek, vagy tettetek le legalább annyit az asztalra, mint Péter, de a Márkban van úgy, hogy János és Jakab kéri, illetve kérdezi meg Jézust erről, és aztán az ezt követő párbeszéd is, ahogy Jézus megfedi őket, és ez a Márk 10, 35 és 35-től a 45. verszakig. Erről a jelenetről mit gondolsz? Hát egyébként önmagában véve nekem humoros ez a kérdés, meg ugye unblock az egész, hogy ott az anyjuk tulajdonképpen így a háttérben ott készteti őket, hogy kérdezzék már meg tőle ezt, és kicsit tényleg olyan felszínes, mint amilyenek mi emberek sokszor vagyunk, hogy pozíciók, meg helyek, meg hú, az milyen jól hangzik, hogyha majd velem az történik, de nem tudjuk, hogy mi vezet odáig. És akkor tulajdonképpen Jézus is ezért fedi meg őket, hogy nem tudjátok, mit kértek, hogy min múlik az, hogy mi vezet oda, hogy ti ezt a helyet, ha megkapjátok, de egyébként meg nem az én dolgom, hanem az atyámé, tehát itt az atyának megint csak a szuverenitása, a hatalma, hogy majd ezt ő eldönti, arról nem mi döntsünk már rá, hogy hová ülünk, meg mit érdemlünk, meg mit, hogy. Érdekes egyébként, viszont tényleg ez az aki kér kap alapon, hát ugye ezt is jól kell érteni, ezt az igeverset, hogy aki kér kap, hát most ez akkor mire vonatkozik? Milyen szövegkörnyezetben van? Most a túlvilággal kapcsolatos dolgok, azok hadd tartozzanak már Istennek a jogkörébe. Nekem így ez jut fel. Igen, meg hogyha belegondolsz, azért nekik tényleg úgy kicsit érthetetlen lehetett az, hogy Péter még kap ilyen kitüntetéstől, mivel több, mint ugyanakkor János és Jakab is a belső körébe tartozott Jézusnak, és hogy látszik kicsit ez a versengés. Hát ez abszolút emberi, én azt gondolom. Igen. Tényleg, hogy velünk is előfordul, ha nem is így, pontosan ezekkel a szavakkal, de előfordul, illetve még az, hogy szerintem tényleg Jézusnak ez nagyon erős kifejezés, hogy nem tudjátok, mit kértek. Tehát, hogy nincsenek tisztában azzal, hogy ez most ez a kérdés, ez mire vonatkozik. Tehát egyfajta tudatlanság is van emögött, ami kicsit enyhíti szerintem a kérdésnek a súlyosságát. Igen. És ebből következett ki az is, hogy ő itt már először elsőre bejelentette a szenvedéseit a tanítványoknak. Igen. És olyan jól látni ezt is így vizuálisan, hogy olvasod, hogy amúgy nem fogták fel, mit mond Jézus, de hogy így látva is, hogy egy akkori, tehát aki akkor ért, igazából azokat is meg lehet érteni, például mint a Kafni, hogy haragudott Jézusra, mert számukra nem volt az kijelentve, vagy ki volt jelentve a proféciákból, de mégis egy egyszerű zsidó embert láttak akkor Jézusba, hogy ki ő itt, hogy ő kijelenti magát a messiásnak, és oda tényleg egy elhívás, egy kijelentés kellett, hogy ezt megérti, mert lehet, hogy mi most könnyen beszélünk, hogy nem tudták Abszolút. Azt. Tehát ha Abszolút. Ott lettünk volna, nem biztos, hogy mi is így elhittük volna. Tehát valamilyen módon, ha Kafni is eléggé nem szépen beszélt Jézussal, meg átkozódott, valamilyen szinten érted, hogy elment vele a lányom, és akkor most már halottan látom. Igen, a gyásznak a folyamata megint csak. Nála ez. Így van, és itt meg láthattuk azt, hogy a tanítványok tényleg mennyire, még csak sütni valójuk sincs arról, hogy Jézus miket beszél. És Jézus meg már ebben merül ki a végén is szerintem, hogy ezért neki ez tényleg egy teher lehetett, hogy itt vagyok, cselekszem az atyám akaratát, és nem hisznek nekem. És hogy nem fogják fel, hogy ez miről szól. Itt még legalábbis nem fogják fel teljesen. De tulajdonképpen ez pünköstkor érkezik el hozzájuk ez a bölcsesség. Akkor értik meg, hogy ez miről szólt. Úgy igazán. Tehát, hogy itt még azért tényleg, és nehéz, nagyon jó, hogy mondtad, hogy persze, hogy nehezen hitték el az emberek azt, hogy most kiáll egy egyszerű ember, voltak épp, olyan, mint egy mi közülünk, és akkor azt mondja, hogy ő az Isten, és akkor nem lengi körül semmilyen fény, meg glória, hanem hogy egy ember állott előttünk, és én is belegondoltam, hogy mi lett volna, hogyha ott a szülőfalumban a szomszédnak a fia kiáll, hogy ő a messiás. Hát biztos, hogy elosztom kettővel. És tényleg nem azért, mert nem akarok hinni, viszont akiknek meg ugye volt Isten kapcsolatuk, megnyitott szívük, ők felismerték benne a messiást. Tehát ez nagyon fontos, hogy Isten jöjjön már úgy, ahogy akar jönni. Hogyha egy jászolban, akkor ott. És ne legyenek már nekem ilyen berögzött elképzeléseim róla. És akkor innen át is vezethetjük azt a harmadik
tényt, amit te kivettél ebből az epizódból, hogy Jézus és a gyász, talán ezt mondtad? Szorongás lesz. Aha. Igen, tényleg át lehet vezetni már, csak azért is, mert ugye itt, amikor kijelentette ezeket a dolgokat Jézus itt a végén, hogy vele mi fog történni, meg amikor ilyen, tehát hogy mondjam, mérges lett, indulatba jött a Jánosék kérdésére, ott már lehetett érezni szerintem a levegőben azt, hogy ő most átmegy egyfajta szorongáson, átmegy egyfajta indulaton, és utána megjött ez a jelenet az olajpréssel, hát ez szerintem gyönyörű párhuzam volt, hogy most látjuk először Jézust, amint megérzi, vagy talán látja is, már ezt nem tudjuk, de hogy valami már ott benne végbe megy a halálát illetően, a kereszt halálát illetően, és látni azt, hogy Jézus gyötrődik, hogy szorong, hogy fél, hogy konkrétan a haláltól félő Istennek a képe ott megjelent előttem, nagyon megrendítő volt, nagyon megérintett, és eszembe jutott egy igevers, de lehet, hogy tudod, hogy melyikben van, nem néztem utána ennyi nekem, de vagy prédikátor, vagy példabeszédő Zsoltárok, de hogy van egy olyan igevers, hogy mindenkor szeret a barát, de testvéré válik a nyomorúságban. De a példabeszédek 17-17. Akkor a háromból egyet eltaláltam. Tehát, mert hogy sokszor ugye Istennel vagyunk az örömben, a dicsőítésben, amikor minden olyan happy, minden olyan szuper, és akkor persze barátok vagyunk Istennel, meg Jézussal, meg stb. De hogy ezt így nem fogjuk fel, hogy a szorongásban, a nyomorúságban Jézus olyan közel jön hozzánk, hogy nem csak barát, de testvér. Tehát, és ez egy közelibb kapcsolat, mint a szimpla barátság, a testvériség. Mert ha valaki ő tudja, mi az, hogy szorongás, a vérelverítékezés, az a stressznek a legmagasabb foka. Ezt tudományosan is ugye kimutatták, hogy ezt nem csinálja ember minden nap. Tehát nem stresszelünk azért annyira, hogy ez így jöjjön ki, de rajta így jött ki. És hogy ez tehát nincs olyan helyzet, amiben ne tudnék rohanni Jézushoz, hogyha szorongok, félek, halálfélelmem van, és ez nagyon durva, viszont látni ezt, ahogy ő szorong, ahogy ő stresszel, hát én ott mondtam a férjemnek, hogy így szorongattam a karját, hogy nem, ez nem történhet meg, főleg ezzel a színésszel nem olyan közel áll hozzám, hogy nem akarom ezt látni, és akkor így egyből éreztem, hogy így Isten megpöcköl, hogy aha, Péter is ezt mondta, hogy Uram, ez nem történhet meg veled, ő meg azt válaszolta rá, hogy távozz tőlem, sátán, mert nem az Isten dolgaira gondolsz. Tehát, hogy egyébként, hogyha meg akartuk volna menteni Jézust a kereszthaláltól, akkor az emberiség megmentésétől akarjuk őt megmenteni, és az Isten akaratával ellentétes. Szóval, hogy a szenvedés az sokszor benne van, ezt nem akarjuk elfogadni, ezt próbáljuk így kiküszöbölni, meg így kizárni, de sokszor benne van, mert van utána egy de. És amit Jézus is mondott, hogy de harmadnapon feltámad, hogy erre kell nézni, erre kell szegezni a hangsúlyt, és itt már a gyász is bejön, hogy oké, megélem a gyászt, de van egy harmadnap, van egy feltámadás. És a legeslegvége, amit mondtam neked az elején, hogy a másik párhuzam az az, hogy ahogy Tamást megölelte Jézus, itt a legvégén a szorongásban pedig Jézust öleli meg Gájusz. És tényleg egy ölelés. Igen, de egy ölelés volt az, ami... Mintha Gájusz érezte volna, szerintem egyrészt a köszönetét is így akarta kifejezni, de másrészt okkal jelent volna meg volna. Én is ezt gondolom, hogy minthogy megérezte volna, hogy egyrészt a hála, de hogy szüksége van Jézusnak így vigasztalásra ezekben a percekben. Tehát ott létrejött köztük szerintem egy kapcsolódás, egy kapcsolat. Annyira szépen felépült a rész, és így, ha egy mondatba kéne kifejtened azt, hogy mi is ennek az epizódnak a tanulsága, a jelentősége, akkor mi lenne az? Hát nem akarom magam ismételni, de fogom. Ez az igevers nekem, hogy Jézus testvér a szorongásban, a gyászban, a nyomorúságban. És hogy ezt merjük elvenni. De jó, hogy így összecsatoltad amúgy az igékkel. Tényleg igazad van így a példabeszédek kapcsán, amit mond a barátságról, hogy annyira jól összecsengenek az igék, és jó, hogy egy részen belül olyan igék is megjelenhetnek előttünk, amik amúgy nincsenek benne az adott epizódban, vagy a sorozatban, vagy még nem szerepeltek, de úgy mutatják be a jeleneteket, a történéseket, amivel ki nem mondott bibliai igék is eszedbe jutnak. Igen. És ezzel egyébként lehet tesztelni a bibliai jártasságot is. Nekem kiegészíti az evangéliumot olyan szempontból, hogy emberileg hozzátesz valamit, amit ők nem írtak le.
Tehát nem az Mint üdvösség Dallas történet. evangéliuma. Igen. Tehát, hogy kár lenne kihagyni, én ennyit tudok mondani röviden az embereknek. Nagyon köszönöm, Ági, hogy itt voltál, és nagyon örülök, hogy átbeszéltük ilyen mélyen a 4. résznek a rejtelmeit. Remélem, hogy nektek is tetszett ez a videó, és nem sokára jövök a következő résznek az elemzésével. Addig is legyen szép napotok, sziasztok! Sziasztok!